Töltődj fel a JBL Charge 6 erejével és hangjával! Ha keresed a tökéletes útitársat, akkor a legújabb JBL Charge 6 a te eszközöd. Egy szuper praktikus, gumírozott, levehető és állítható pánttal érkezik, amit vagy fogantyúként, vagy hordozó hurokként is használhatsz. Könnyedén állíthatod, szóval igazítsd az igényeidhez. Az elődmodellhez hasonlóan a Charge 6 powerbankként is működik, úgyhogy simán töltheted róla a telefonod vagy tableted útközben. A 28 órás akkuidő is elég patent, ráadásul gyors töltéssel mindössze 10 perc alatt 150 percnyi zenehallgatást kapsz. De a legjobb rész az AI Sound Boost technológia, ami valós időben optimalizálja a hangot, hogy tisztább és jobb legyen. És persze ott van az új Auracast is, amivel számtalan JBL eszközt csatlakoztathatsz egyszerre. Ráadásul környezetbarát is, 85%-ban újrahasznosított műanyagból és 100%-ban újrahasznosított szövetből készül, és IP68-as víz- és porálló, úgyhogy bármilyen környezetben bírja a strapát. Szeretnéd kipróbálni? Gyere el a Fejhallgató plázához és hallgassd meg!